Sziasztok! A mai videóban, vagyis a harmadik részében a varázsban ragadtam, és videón kívül építettem ezt a Nether portált, és valami lag folytán ez újra visszajött. De ezek konkrétan ez ez ugyanaz. De hát legalább van sok kardom. Na most nem is megyünk. Én már félek. Hé, mi az? Hát szia, te ki vagy? Szia. Várj. Gyere. Hogy hívnak? Dubsley. Jó, akkor gyere. Vigyázz a lávával. Dubsley, ott egy lába. Gyere. Itt ez kerüljük ki így. Itt is van. Így gyere erre. Ne, Dubsley! Ne! Egyél a húsba! Igyes. Hát ez most már szerencsém volt. Én is sebződök neked. Itt is egy lába várja. Gyere. És menjünk le, gyere. Valami átjött. Ne, Dubsley, hol vagy? Dubsley, ne! Dubsley, hol vagy? Dubsley, gyere, Dubsley. Dubsley, kapsz tőlem valamit. Dubsley, hol vagy? Gyere, Dubsley. Dubsley, gyere. Húsika, gyere. Nézd, a húshoz kapsz egy ilyet. Tessék, nézd. Itt van ez is. Nagyon erős kard. Dubsley, gyere. Dubsley. Gyere, Dubsley. Gyere. Dubsley, gyere. Gyere, Dubsley. Gyere. Dubsley. Mit csinálsz, Dubsley? Olyan büdös vagy. Jó, akkor gyere. Gyere ide! Ilyen, lehet, hogy milyen gonosz vagyok, Dubsley. Bár úgyis szeret ezeket megölni. Ez a tiéd? Dubsley, ez a tiéd? Dubsley, hol vagy? Dubsley, ez a tiéd? Ez a rád. Tessék.
Többször kint van ott. Mi van benne? Légy választ ezt. Kérlek. Mit vettél meg? Mi van? Mi van benne? Többször, gyere. Többször. Az egy könyv. Gyere többször. És ebből kapjuk a húst. Nézd, 5. Ott a malac. Ott. Azt meg kell ölni. Egy ütés. 2 ütés. Üss bele egyet, és aztán még egyet. Vigyázz meg. Megtámad, igen. Többször, gyere. Többször. Bocsánat, többször. Vigyázz, vannak gödrök, amikben hozom ki, megölöm, te menj be a házba, többször. Megölöm azt. A disznó eltűnt. Ne, disznó, kajá, jaj, ne, majdnem beleestem a gödörbe. Többször, hova? Miért mész oda be? Többször, nem kell félni. Ez a ház. A fáj. Majd a nedőrbe később visszamegyünk. Talán a rész végén. Többször. Van nála csákány. Többször odaadnál egy kicsit, létszik. Na, gyere. Köszi, többször. Az jó. Ott van a cuccok. Abban a hátában. Többször. Csinálunk majd neked is egy szobát, jó? Többször. Többször, ahhoz ne nyúlj, azt nagyon sok, azt a második részben szereztem meg. Nagyon nehéz küzdelem volt, de végül sikerült. Hol vannak a fákják? Hol is vannak a fákják? Itt vannak a fákják. Többször, gyere! Többször, gyere ide! Többször, ne menj ki! Ott szörnyek vannak! Ijesztő, gonosz szörnyek. Nagyon sokszor megöltek. Gyere, többször, az veszélyes. Többször, hol legyen a szobád? Mutasd meg. Hol lássunk be, hogy legyen a szobád? Hol? Itt? Jó. Majd ez lesz a szobád, jó? Majd holnap segíts gyapjutást, hogy legyen ágyunk. Tudod, miből indult ez az lakás?
itt volt. Emlékszel arra a malacra, ami ezt a húst adta? Nézd. Biztos? Te is megöltél egyet, emlékszel? Tudod, ezzel. Na, emlékszel, hogy ez a malacot megölted most már? Na, annak egy nagyobb változatát öltem meg. Egy gigantikusat. És itt a foga. Nézd. Ne menj be, többször kérlek. De tudod miért öltem meg? Nem akartam megölni, csak rám támadott. És muszáj volt megölnem. Akárhányszor a közelébe mentem, hirtelen rögtön megtámadott. És nagyon sokszor meg is ölt. De végleg sikerült megölnöm. És végleg. Örülnél ennek? Ennek vagy fel egy kis ablakot? Örülnél? Tetszik. Nézd, itt egy kis ablak. Ez jó? És tetszik ez a kis ablak? Jó, mert az jég, tudod? Mi a baj a jéggel? Mi a baj a jéggel? A jéggel van baj, vagy mivel van baj? A jéggel? Akkor valahonnan majd holnap szerzünk üveget, megígérem. De előtte megcsinálom a szobádat. Jaj, ne! Menj ki, Töpszi! Jaj, úgy kim vagy. Megnézd, hogy nappal van-e? Ó, még éjszaka. Talán most van a közepe. Mit csinálsz, Töpszi, és hol vagy? Töpszlika, gyere! Töpszlike. Nem vagy éhes? Éhes vagy? Ne! Azt nem szabad, Töpszlike. Az étel. Tudod? Az kaja. Nőni fog rajta ilyen világító gyümölcs, és nagyon sokat ültettem belőle, hogy legyen kaja. Csak hát egy kis idő kell ahhoz, hogy megnőjön ez a gyümölcs. Harész! Töpszli, láttad? Láttad, hogy ez mi volt? Nézd, ez rész. Nekünk az nagyon kell most. Legalábbis fog kelleni. Köszi a fákját, hogy kell. Állj fel, menj onnan.
Jaj, többszike, hát nem kell. Jó, van bocika, többszike. Tessék itt egy hús. Gyere, többszike. Nem kell főni tőlem, nem van, nem harapok. Te most tegyél fákjákat, itt jobb. Itt jobb. Tegyél fákjákat. Azaz. Amennyit akarsz, jó? Fényesebb legyen a szoba. Zseggel van, hallott többszike. Gyere többszike, menjünk ki. Egy malac, gyere ide! Nem, semmi baj, többszike, gyere utána. Legalábbis, hogyha akarsz, akkor jöhetsz. Hát, de mi történt? Gyere! Most le kell állítanunk. Vágás. A nagy vágás után. És mi ez a pak? Ez meg mi? Hé! Picur, már is van ilyen? Hé! Végek! Vigyázz oda, vigyázz! Nálad is van? Mik ezek a gyümölcsök? Nem azt, hanem táska. Nálad is van táska? Nézd meg, hogy mi van benne. Neked is ilyened van. Én úgy hallottam, ennek búza kell. De vajon honnan szerezhetnénk búzát? Jó napot, hogy búzát kapít. Hát sajnos nem lehet. Csinálunk kell egy farmot. Yes. Picur, fuss! Menj be! Menekülj tőlük, ők rosszak. A legerősebbet lehet magad szembe, Picur, tudom. Jó, tudom én. Ezt nagyon tudom. Vigyázz! Mi volt ez a hang? Mintha lőttek volna. Megyek segíteni. Fuss! Gyere neki, de hogyha mert. Megvettem az elhitet, most már csak a jó felemész. Itt vagyok. Itt. Picur, gyere ide. Picur, itt vagyok. Kaptam pénzt, megöltem, és kaptam. És... Mi? No, csóvad. A szobában is elmehetünk mi? Picur?
látszik az óra, az nem. Vagy neked sötétben kell nőni? Igen. Csak a sötétben nő. Vajon mit kell adni neked? Mit úr? Ez csak a sötétben nő. Ez a cuszli-muszli. Be is teszem a pénzt a pénzes zsákomba. Picur, hol vagy? Gyere be! Itt vagy, Picur! Igazad van, ez meg mi? Mindjárt jövök, Picur, tartsd őket szemmel. Valahol lenne vasam. Mégis bejöhetsz. Hónap, akkor van gyapjud? Ne kergess el! Gyerünk! Fél tőled, látod már? Menekülünk, most hagyd! Ne menj bele! Onnan nem tudsz kijutni egyedül. Gyere be! Picur, gyere! Szés kérőben. Most így. Nézzük meg, hogy áll a tojás. Nézd! Ügyes! Ügyes! Be is teszik a ládába. Ilyen erőfeszítéssel kell dolgozni, ügyes! Nézd a tojást! Majd ki fog kelni valamikor. De sosem tudni, hogy mikor. Hát enni fákja szerintem nem kell. Ide.
Mozgott. Mozog. Gyere be gyorsan. Gyere ide. Hozzám gyorsan. Nézd meg. Mozog. Mindjárt ki fog kelni. Ne üsd meg. Ne üsd meg. Nem szabad bemenni hozzá, mert nagyon veszélyes. Nem fedeztük fel ezt a lényt. Ja, de felfedeztük. Szerintem ezzel vége is lenne a videónknak. Egy megvárjuk tényleg, hogy kikelsz a tojás. Mindjárt. Gyere, Picúr, nézd. Mindjárt kikel. Csak pár perc. És utána vége a videónak. Iratkozzatok fel, kérlek. Eddig 10 vagy 11 feliratkozónk van. Szóval nagyon örülnék, hogyha feliratkoznátok. Most pár perces lesz, 10-valahány perces, hogy igazából nem is tudom, hogy miért, de ezt még kivárjuk utána. Bocsánat ez zajért, de hát nem bírtam magammal. Jó, most kajálnom kell. Nagyon mocorog. Már csak egy icipici kell. Én már félek. Nagyon mocorog. Az óra mindjárt letelik. Bocsánat, most ijesztő nekünk. Ez új. Ah! Hát de... Téged mivel kellett? Szia. Ez nagyon aranyos. Gyere! Gyere csak ki! Szerinted mit teszik? Van nálad könyv? Nem az a másik. Az a könyv. Nem az a másik. Add nekem, kérlek. Köszönöm.
Mit látok itt? Itt van. Hát ez furcsa. Mindjárt várjál egy kicsit, légy. Itt az otthonunk. Na, igazából ennyi is lenne a videó, és viszlát.